Ezen všetci nedívajte. Séta a metró, ahonnan a város bármelyik pontját meg lehet közelíteni. Gyalog a Duna 5-8 percre van, tehát ki lehet a Dunapartra sétálni a Petőfi hídhoz. Úgyhogy teljesen központi részen van. Hogy lehet megoldani például a parkolást? A szomszédházban két autónak megállási hely van biztosítva, azt meg lehet vásárolni a lakáshoz. Nagy részletétek. Egyedi gázfűtés van. Budeme bez vás bývať, takže by sme si radi bez vás aj poradili. Už to sobie počítame. Nincs házon. Nincs. Ez 3 emeletes épület, annak idején építettek így, tehát ez egy polgári ház. Megyünk? Tágas előszoba, innen nyílik minden helység, szenek körül. Filip, to by si mohla Tenis tak, že by si povedala, že ide aj do beho? Teniszre régen ez a helység egy konyha volt, amiből nyílt a cselédszoba. Átalakították, utána irodaként használták. Bez toho, že by si prekladal, je mi jasný. Ja som mala tiež pocit, že tu musela byť kuchyňa. Filip, bolo by to tvoje? Asi nie, moc malá, ale radšej priestranejšie. Postrádam, šporák nevidím. Naozaj, on tu není. Hiányzik a sporhelyot. Irodaként használták a lakást, és ezért nem volt vízhelyben téve restaurációból se. Mikor volt beszabálni? Čo, ja som videla lepšie, veľa som videla reštauráciu. Ako je orientovaný? Kompas. Véletlenül van egy ilyen. Pekne orientovaný. Délelőtti napokban ez a lakás. És az egész lakás hány négyzetméter? 156 négyzetméter. Mňa trošku odrádza ten priamy pohľad na vstup tejto izby. Tá prechodnosť tej izby? No tá prechodnosť mi pripomína zase múzeum. Ja to vidím.